mint minden embernek igazából, nekem is több lényem van, több énem van, különböző dimenzióim vannak, és ezzel összhangban a táplálkozáshoz is egészen különböző módokon viszonyulok, mint az majd kiderül a beszélgetésből. Először is mondok valami látszólag banálisat, hogy a táplálkozás az egy biológiai alapszükséglet, megesik, hogy csak egy keveset akarunk enni, mondjuk elmegyünk az asztal mellett, és beveszünk a szánkba egy gyepret, vagy lehet, hogy óriási éhség vesz rajtunk előtt, és elkezdünk bezabálni mértéktelenül, és ebben az értelemben, hogy a táplálkozási biológiai alapszükséglet tulajdonképpen fogyasztásról van szó, vagyis egyes egyes jelenségek, dolgok, tárgyak megsemmisítéséről. A fogyasztás az megsemmisítés. Ez nagyon fontos, mert a fogyasztás különbözik a használattól. Erről Assisi Szent Ferenc vitatkozott az akkori pápával, hogy pontosan hogyan kell a közös javakkal bánni, fogyasztani őket, vagy használni, és ez egy nagyon fontos különbségtétel. Tehát az étel, amikor biológiai alapszükségletet jelent számunkra a táplálkozás, akkor ez egy megsemmisítő aktus, és akár beszélhetünk itt a szükségletnek a diktatúrájáról. Viszont van egy másik dimenzió, ahogy általában véve a valóságban, úgy az én személyem esetében is, amikor a táplálkozás egyfajta magasabb spirituális szintre lép, és ilyenkor megjelenik a lassú, gyengéd, szelíd ízlelgetés, nyalogatás, kóstolgatás és a hasonlók, és ez már nem megsemmisítő jellegű, mint a fogyasztás, hanem akár megőrző jellegű lehet. Ugye például, hogyha csak nyalogatunk valamit, akkor tulajdonképpen részben meg is őrizzük, és ez már nem egy megsemmisítő viszony, mint a szükséglet diktatúrája esetében, hanem egy szeretetteljes viszony. Ez tulajdonképpen a vágy alapvető jellegzetességét tiszteletben tartja. A vágy ugye úgy is lehetne nevezni, hogy a jelenlét távolléte, vagy a távollét jelenléte, ez Alexander Kojève nevű francia filozófus szóhasználata, de azt is lehetne mondani, hogy a vágy az a közelség és a távollét dialektikája, ezt meg Georg Simmel német szociológus mondja, és tulajdonképpen a táplálkozás, amennyiben egyfajta szeretetviszony, egyfajta vágydinamika, tulajdonképpen egyfajta tánc, az evő és az evett között, azzal, hogy az evett itt már nincs eltárgyasítva, hanem maga is szerves része a viszonynak, és ugye minél magasabb spirituális viszonyba kerülünk a táplálékkal, annál inkább kevésbé semmisítjük meg, és annál inkább egyfajta örökkévaló dimenzióban lép át. Az étellel kapcsolatban fontosnak tartom kiemelni, hogy az étel maga nem őselem, mint a tűz, a víz, a föld és a levegő, de köze van mind a négyükhöz. Valamiképpen mind a négyükhöz, mondjuk a tűz, ugye a kemence, vagy a víz, hát ezt nem kell magyaráznom, hogy bizonyos értelemben minden táplálék egy kicsit vízből is van, meg a földből nő ki mondjuk, meg hogy a levegőnek mekkora, tehát ezt nem kell magyaráznom. Tehát köze van ezekhez az őselemekhez és a velük kapcsolatos ősélvezetünkhöz, és hát alapvetően szerves dolgokat eszünk, vagy szerves dolgokból lebomló dolgokat, ugye növényeket és állatokat, és ez is nagyon érdekes, és tulajdonképpen ugye azt a szót használtam az imént, hogy ez is szeretetviszony. Ez azt jelenti, hogy nem megsemmisítünk, amikor táplálkozunk, de mégis magunkévá tesszük a táplálékot. Mondhatom azt is, hogy közösülünk a táplálékkal, közössé válunk vele, és itt is van egyfajta különbség a kétfajta viszony között az én esetemben is, de általában mivel a valóság dimenziókban is, hogy lehet erőszakosan, megsemmisítően elfogyasztani a táplálékot, meg lehet így vágytelien, szeretkezve, ízlelgetve, kóstolgatva, és így tovább. És tulajdonképpen én magam is így létezem, tehát van egy erőszakos biológiai lényem, meg van egy inkább spirituálisan magasabb szinten levő lényem, aki így szeretkezősen táplálkozik. Nagyon érdekes, hogy amikor bennem a spiritualitás, a szellemiség nagyon létezik, és ezt én viccesen úgy szoktam megfogalmazni, hogy amikor én a 7. angyali szférában vagyok, és ez sajnos nagyon gyakran így van, amikor filozófiával foglalkozom,
nagy vallási, spirituális iratokat olvasom, akkor általában nekem az étel nem számít. Az étel számomra puszta eszköz, instrumentalizálom, gyorsan kiszedek valamit a frigiderből, vagy a szekrényből, vagy az asztalról, idehozom az íróasztalomhoz, és úgy mellesleg magamba tömöm. És tulajdonképpen nem tartom tiszteletben a tápláléknak a táplálék voltát. Tehát épp akkor, amikor látszólag spirituális vagyok, és elmélyedek a spirituális dolgokba, akkor én leértékelem tulajdonképpen a táplálkozást, mint spirituális aktust. Viszont amikor egyfajta magasabb tudatállapotban vagyok, amely integrált, és annyiban integrált, hogy nevezhetjük transduálisnak, a kettőségeken túlinak, tehát ott akkor már nincs föld és mennyország különbsége, akkor viszont szeretkezve táplálkozom, tehát akkor elkezdem élvezni az ízeket, elmélyedni az ételek nyalakodásában kóstolgatok, és az akkor egy magasabb spirituális szinten történő érintkezés táplálékkal. Én azt szerettem volna mondani, hogy én tudom, hogy van egy nagy vita a génmódosított élelmiszer az egész probléma körül, és én értem ezt az egész probléma köteget, de szeretném fölhívni a figyelmet valamire. Minden, ami tárgyas körülöttünk és a téridőbeli koordinátorrendszerbe tartozik, az a természetből fakad. Tehát tulajdonképpen egy nagyon sajátos értelemben mesterséges, artificial dolgok nincsenek. Minden a természetbeli egységből, immanenciából fakad, és mondok egy egészen sajátos példát, lehet, hogy picit meglepő lesz a hallgatóknak, de hadd lepődjönnek meg a hallgatók. A világ legerősebb pszichedelikuma az a 5-MeO-DMT, Bufo alvarius, ez még a pszichedelikus szubkultúrában is kevéssé ismert, még ott is titoknak számít. Az egyik róla szóló dokumentumfilmnek ez is a címe, azt hiszem, hogy The Underground Secret. Na most azt kell tudni erről, hogy ezt Kelet-Európa bizonyos helyen legálisan lehet fogyasztani, ugyanis még az állami hatóságok, titkos szolgálatok se tudnak a létéről, és ezért nem tiltják be, mert hogy nem tudnak róla, de csak azt szeretném mondani, hogy a szintetikus változat az, ami nem tiltott, egyrészt, mert az állami hatóságok erről végképp nem tudnak, de mi az előnye a szintetikus változatnak a természetes változathoz képest? A természetes váladék az a Sonora Desertnek a békájának a szemváladékából készül. És abba a szemváladékba belekerülhetnek bizonyos anyagok, amelyek az emberre ártóak lehetnek. A laboratóriumi szintetikus változat viszont teljesen tiszta, és nincsenek meg azok a veszélyei, hogy belekeveredik valami, ami óriási bajt okoz. Tehát én az egészséget nem ilyen formális, elvont, duduk szempontok szerint alapján közelíteném meg, hogy mesterséges és természetes különbsége, meg ezek a szokásos, unalmas és értelmetlen kategóriapárok, hanem Spinoza és Deleuze nyomán azt mondanám, hogy az egészség az attól függ, hogy két test hogyan találkozik. Hogyha két test találkozik, tehát mondjuk az Eper teste és az én testem, hogy az a hatalomnak, vagyis a képességeknek, a potencialitásnak a megnövekedésével jár-e, vagy hogy például megőrzi-e mind a két felet a létében, egyfajta szeretkezés lesz. Tehát az a kérdés, hogy a találkozás az milyen. És itt van még egy mítosz az egészségességgel kapcsolatban. Az egészségről szerintem legmélyebben a 20. században egy Georges Canguilhem nevű a francia tudományfilozófus foglalkozott, ő megpróbálta tulajdonképpen dekonstruálni a normális és a patológikus közti különbséget, és nagyon fontos az, hogy kell betegnek lenni. A betegséget démonizálni szoktuk, stigmatizáljuk, hogy ott a betegség az egy gyógyír, az a módja annak, ahogyan a testünk bennünket gyógyít, hogyha baj van. Tehát a betegség maga nem betegség, ha szabad ilyen abszurd antitautológikus módon kifejezni magam, és itt szeretnék úgy mellesleg hozzátenni valamit, az pedig a jó íznek a mítosza. Ugye van ez a mondás, hogy ami jó ízű, az valószínűleg egészségtelen, és ebben részben van is valami, de fontos az, hogy egy csomó borzasztó rossz ízű
a dolog a világ legnemesebb táplálékai közé tartozik, tehát megint a pszichedelikus szubkultúrába fogok példát hozni. Elnézést, éppen szerkeztek egy pszichedelikus tanulmánykötetet, szerbiai szerzők lesznek benne, kb. 10-en, én leszek a főszerkesztő, és most ezért ez a téma van a fejemben. Tehát az ayahuasca konkrétan borzalmas. Minden beszámoló szerint nagyon rossz az íze, és a varázsgombát sokan nem tudják elfogyasztani, mert egyszerűen nem tetszik nekik az ízük, és nekik azt ajánlják, hogy keverjék mézzel és csokoládéval. De ezek a dolgok, amelyek nem jó ízűek, ezek a legnemesebb, hogy is mondjam, csak szent növények közé tartoznak. Az a kolbász. A kolbász az, amit az én nagyszüleim készítettek, és én jelen is voltam akkor, amikor a disznóból megformálták a kolbászt, én nem nagyon vettem részt benne, hanem én csak néztem a folyamatot, de hát tudom, hogy néz ki, ahogy a kolbász elkészül, és tudom, hogy néz ki az a kolbász, amit füstölőre raknak, és tudom, hogy néz ki az a kolbász, amit fölraknak a padlásra, hogy száradjon, és temerénben tudom, hogy a különböző henteseknél milyen ízű az egyes kolbász, és van egy ilyen temerin térképem is, meg a szármával kapcsolatban is, meg a sonkával kapcsolatban is. Azt gondolom, hogy a táplálkozás az a szerves létdimenzióval való kapcsolatunk, ez egyfajta lehetőség a természettel való szimbiózisra. Én azt javaslom mindenkinek, arra biztatok mindenkit, hogy próbáljon ki minél több dolgot, akár a hamvasféle szemétlevest, akár jöjjön el hozzám egy boszorkányfüzetet meginni, akár próbálja ki Indiától, Mexikóig, Izlandtól, Ausztráliáig a különböző ételkultúrákat. Nagyon fontos közösségileg elgondolni azt, hogy miért és hogyan eszünk, tehát hogy az állam is ugye bizonyos ételsémákat kényszerít rám. Én a Kóka Imre általános iskolába Temerinbe, ugye az uzsonnázóban mindig kaptam bizonyos sematikus ételeket, tehát az állam is etett bennünket, a kórházakban, a börtönökben, stb. Tehát annak is van egyfajta politikája. Egyébként egészen borzalmasak a szerbiai kórházi kosztok, tehát irgalmatlan. Jézus Mária. A kapitalizmus is ide közre játszik, mert a kapitalizmus csak arra használja az ételt, hogy profitot teremtsen belőle, és manipulál a fogyasztás igényünkkel, kijátszik bennünket a természet kárára, és itt van még a bérmunka, az elidegenedett bérmunka, amelynek keretében nincs megadva az evésnek járó tisztelet, tehát nem az van, mint mondjuk bizonyos mediterrán országokban, hogyha ebédeltünk, akkor aztán jön a siesta, és visszavonulunk, és megadjuk a módját, és az időt, és az energiát, hanem a munkahelyünkön is gyakran befaljuk a kosztot, hiszen az a cél, hogy minél inkább kizsákmányoljanak bennünket. És azt gondolom, hogy a táplálkozásnak van egyfajta nyelve, kódrendszere, az ételnek magának is, de az étkezésnek magának is, és ezt lehet egyfajta művészetté tenni. Ennek van egy kultúrája, a kultúra ugye eredetileg a rómaiaknál kultivációt jelentett, az is megőrzés, az is egy szeretett viszony, és igen, az étel lehet lelki gyógyír, tehát nem az, amitről az előbb beszéltünk, hogy egyfajta hamis lelki menekvés, hanem éppen ellenkezőleg lehet lelki gyógyír, lehet spirituális tett, a természettel való egyesülésünkre való lehetőség. Egyébként lehet szeretkezés közben is enni, tehát lehet desszertet és nutellát tenni szeretkezés közben, és hogyha már a közösüléshez hasonlítottam az evést, akkor azt szeretném mondani, hogy érdemes a slow movement, a lassú mozgalommal összhangba egyre lassabban és lassabban enni, tehát ugye van ez a slow sex koncepció, hogy a szexben is, a szeretkezésben is lassítsunk le. Ez nem azt jelenti, hogy nincs szükség néha jól, elnézést kérek, remélem fiatal gyerekhallgatók nincsenek, de ez nem azt jelenti, hogy nem kell baszni néha nagyon intenzíven, kell azt is néha az étellel, de fontos, hogy a lassúság gyönyöréről, különleges vágydimenziójáról ne feledkezzünk meg, és azt gondolom, hogy a legmagasabb csúcs élményekben az étkezés is lehet egy transzpersonális tapasztalat, amikor már a saját test eltűnik, a téridőbeli koordináták eltűnnek, az én és a nem én, a világ és a lélek közti viszony eltűnik, és hát visszatérünk tulajdonképpen ahhoz, amit latinul fogok úgy nevezni, hogy natura naturans,
teremtő természet, tehát az étel az igen, az a natura naturata, a teremtett természet, de visszavezethet bennünket az őseredeti teremtő természethez, és ennyiben az étel minden nemű túlzás nélkül szentnek tekintető, ahogy a táplálkozás is tulajdonképpen egy szakrális aktus lehet, hogyha megadjuk a módját. Folytatok testgyakorlatokat minden nap. Ugye én rengeteg ülő munkát végzek, mivel hogy én filozófus és kutató vagyok, meg spirituális irodalmat olvasok, és ezért fontos nekem, hogy néha viszont megmozgassam a testemet, és kundalini jogát végzek, és egy nagyon dinamikus aerobikot, és erősítő gyakorlatokat, és ezt olyan jól csináltam, hogy kigyógyítottam magam a trombózisból, pedig minden orvos azt mondta, hogy tragikus, visszafordíthatatlan a trombózisom, és most mondta az orvos az ultrahangon 1,5 héttel ezelőtt, hogy kigyógyítottam magam, nem kell többet gyógyszereket szednem, a trombózis megszűnt. Ezt szoktam focizni egyébként, egy kosarat felszereltem most az udvaromon, úgyhogy most megint elkezdtem kosárlabdázni, stb. Tehát a saját testemre igyekszem ügyelni, annak ellenére, hogy néha válságban vagyok, ami az alvást illeti, az én életemben az a legnagyobb kihívás, mert az én elmém túlságosan működik, mindig pörög, mindig mindent át akar gondolni, és ez nekem egy kihívás, de ezért is foglalkozok meditációs praxisokkal. Az indotibeti Mahamudra és a Dzogchen nagy hatást gyakorolt rám, a Jálics Ferencnek a szemlélődő jelenlét meditációja, illetve a szufizmusnak a szeretet meditációja. Ezek a spirituális gyakorlatok nagy hatást gyakoroltak rám, de egyébként számos gyakorlatot művelek spirituálisan, tehát az önhipnózistól az imáig, nem is tudom én mit mondjak még, tehát a nagyon extatikus szerelmeskedéstől, hát sajnos ez is egy hobbim, a halál közeli élményem, volt belőlük bizonyos értelemben 5, és azokat is egyfajta spirituális önépítkezésre használtam föl. Fontosnak tartom kiemelni, hogy az önszeretetem része az, hogy én szolgálok bizonyos közösségeket. Nekem azt mondta egy asztrológus éppen most szombaton, hogy én akkor leszek egészséges, hogyha szolgálok, és végzem a közösségi szolgálatot is. Viccesen úgy szoktam magamat nevezni, hogy ugye a római pápát úgy szokták nevezni, hogy Isten szolgáinak szolgája, én meg úgy szoktam magamat nevezni, hogy Isten szolgáinak a csacsia. És végzem a közösségi szolgálatot, és ez számomra nagyon megtisztító és fölemelő.